Sziasztok! Ebben a videóban pedig pár aktuális zöldségárat hoztam nektek, szintén az Alfa Vita szupermarketból, Athénból. És akkor pár zöldségár a teljesség igénye nélkül. Paradicsom 1,40 és 4,95, kígyóuborka 0,55 per darab, krumpli 0,9 és 1,79 között, spenót 2,09, cékla 1,45, horta 1,75, póréhagyma 1,98, padlizsán 1,45, zöld paprika 2,15, piros édes paprika 2,65, kaliforniai paprikák 2,45 és 5,31 között, különböző babfélék 2,79 és 3,49 között, és különböző saláták 0,79, illetve 0,88 cent között. Ugye a videóban látszik, hogy egy cső úgy néz ki, mintha füstölne. Ez pedig egy párásító rendszer, ami a saláták, illetve a babfélék fölé van elhelyezve. Sajnos sok helyen nem láttam még ilyet, igazából szólva csak ebben az áruházban, de szerintem nagyon hasznos dolog. És itt is megemlíteném, hogy ez egy nagy athéni élelmiszerbolt árai, úgyhogy az ország más részein, illetve az üdülővezetekben ettől eltérő árakkal is találkozhattok. És a zacskó itt is ingyen van, mind a papír, mind a nejlon zacskó.